Ez továbbra is egy nehéz helyzet, menekültszállóban, ideiglenes körülmények között élni, meg az a tény, hogy nem tudják, hogy mikor térhetnek haza. Azt elég sokan elmondják, hogy a hírek mennyire felzaklatják őket, tehát közben megtudják, hogy az otthonuk lerombolódott, vagy hozzátartozójuk sérült, vagy eltűnt, de ez tulajdonképpen korábban is megvolt. Vannak szerintem új jelenségek. Arra gondolok, hogy az nyilván nem egészséges, hogy egy ilyen átmeneti világban úgy élni, ami mégiscsak tartósan fennáll. Gondolom, hogy ezután majd valamikor visszatérni a háború nélküli létbe, az nem lesz könnyű. A másik, amit látunk, az az, hogy most már olyan régóta zajlik ez a háború, hogy most már vannak újszülöttek és terhes kismamák, és hát nagyon nehéz elképzelni, hogy fognak felnőni azok a gyerekek, akik ebbe születtek bele. Nyilván ők maguk is sérülnek, nyilván az édesanyák is nagyon nehéz körülmények között kellene, hogy figyeljenek rájuk. Hát azt mondanám, hogy ez egy újdonság, egy új nehézség. Arra kiterjedt kutatások állnak a rendelkezésünkre, nem csak a holokauszt, hanem az örmény népirtás, vagy most például a kurdok vizsgálatán keresztül, hogy ezek a súlyos és főleg hosszantartó traumák részben biológiai, részben pedig pszichológiai módon öröklődnek. Tehát mostanra már azt is elég jól tudjuk, hogy mik azok a biológiai mechanizmusok, amik a trauma átörökítésében szerepet játszanak, és az ide vonatkozó kutatásokból azt is tudjuk, hogy ez még a harmadik generációt is érinti, mégpedig olyan módon, hogy ennek szilárd biológiai alapja van, tehát nem csak arról van szó, hogy szóban vagy viselkedésben mit adnak át egymásnak a generációk, hanem hát biológiai eltérések is kimutathatók. Ugye a stressz az a hipotalamusz agyalapi mirigy mellékvessekéreg tengelyen keresztül, tehát felső elválasztású mirigyeken keresztül is érvényesül. Ez a tengely reagál a stresszre, és ez átöröklődik, mégpedig olyan módon öröklődik át, hogy az örökítő anyag bizonyos értelemben módosul a stressz hatására. Tehát egyrészt van egy ilyen nagyon szilárd biológiai alapja annak, hogy a traumák átadódnak, és legalább ilyen fontos a pszichológiai átadása a traumának, tehát ahogy a traumát vagy háborús helyzetet átélő populáció viselkedik a gyerekekkel, illetve aztán az unokákkal, amiket ők gondolnak saját magukról, a környezetükről, arról, hogy ők mennyire sebezhetők, vagy mennyire képesek megküzdeni helyzetekkel, az ilyen viselkedéses módon, meg narratívákban, történetekben adódik át. És ez sajnos minden bizonnyal itt is meg fog történni, hiszen elég hosszú időn keresztül nagy populációt érint ez a trauma. Nem kell mondanom, hogy ez Oroszországban ugyanígy fog történni, tehát ez természetesen nem csak az ukrán áldozatokat, vagy az ukrán érintetteket traumatizálja ez a helyzet. Egyrészt van egy magasabb érzékenység a stresszre, és egy rosszabb megküzdés, tehát kevésbé vagy lassabban nyugszanak meg egy újabb stressz esetén. Biztosan igen, a pszichoszomatikus betegségek is szaporodnak, és hát másrészt pedig tulajdonképpen azt lehet mondani, csoportlélektani folyamatok is beindulnak, tehát az, hogy ki a mi és ki az ők, tehát ez a mi és ők, ki az, akiben lehet bízni, ki az, aki ellenség, ez is átadódik a generációk között. És ez természetesen azt jelenti, hogy a konfliktus lehetősége is öröklődik.